Nagyon-nagyon nagy szeretettel üdvözlök mindenkit erre a különleges alkalomra, amikor több nyelven tudom prezentálni nektek az Ultima Projectnek az üzleti prezentációját, ami fantasztikus és egyedülálló lehetőségeket tár fel az emberek milliói előtt. Én nagyon szeretem ezt a projektet, és teljes szívből fogom prezentálni nektek. Az én nevem Gupta Enikő, én 4 éve dolgozom ezzel a céggel, és az Ultima Projectnek egy hatalmas jelentősége van az én életem transformálásában. Ugyanis egy nagyon kiszolgáltatott és nehéz helyzetben voltam ezelőtt, mind pénzügyileg, mind szellemileg, és az Ultima adta meg nekem azt a megoldást, hogy a semmiből el tudjak kezdeni vagyont építeni, és hogy elérjem a pénzügyi szabadságot elég rövid időn belül. Jelenleg a cég legfelsőbb vezetői közé tartozok, egy fekete gyémánt szinten, és én ezt annak köszönhetem, hogy nem félek attól, hogy keményen kell dolgozni, amikor tudom, hogy az álmaim felé tartok, nem félek a változástól, és nem félek a tanulástól. A párommal, akivel együtt dolgozok, egy hatalmas nemzetközi közösséget építünk, és vezetünk, és fejlesztünk. Ez mindkettőnknek a szenvedélye, hiszen nagyon szeretünk embereknek segíteni, mutatni az utat, és ezért az egész világon utazunk tulajdonképpen, hogy találkozzunk az emberekkel, a csapattagokkal, és hogy elvigyük ezt az üzenetet a világ minden tájára. És tulajdonképpen mindig az a célunk, hogy a csapat tagjainknak a sikerén tudjunk fejleszteni, másokat tudjunk a sikerhez segíteni, mivel ez a fantasztikus koncepció ugye megadja a lehetőséget arra, hogy ez által mi is sikeresek legyünk. Mielőtt elkezdeném a prezentációt, szeretném felhívni a figyelmeteket arra, hogy a prezentációnak a célja kizárólag az, hogy megadja nektek az alapinformációt erről a fantasztikus projektről. Abszolút nem pénzügyi ajánlat, nem egy felhívás, hogy bármit is csinálj. Ez csak arról szól, hogy mint én, mint az, aki meghívott erre a prezentációra, teljes szívből ajánlja neked ezt a projektet, hogy te is felfedezd azt, hogy micsoda előnyökkel járhat a te életedbe is, micsoda változást hozhat. Nagyon fontos azt, hogy feltedd az összes kérdésedet, ami felmerül még esetleg a prezentáció után, hogy elegendő információd legyen ahhoz, hogy tényleg magabiztosan el tud dönteni, hogy szeretnél-e csatlakozni ehhez a projekthez, hogy ez neked való-e, és hogy fel tud mérni a rizikókat is természetesen. Hogyha úgy döntesz, hogy velünk tartasz, akkor egy olyan céghez fogsz tartozni, ami már több mint 8 éve a piacon van, küldetése, hogy a világ legszélesebb körében használt digitális valutájának és az ekoszisztémájának a létrehozása, amely a kriptotérben mindenki számára elérhető. Ez a cég már bebizonyította a koncepcióját, bebizonyította az üzleti modellját, bebizonyította azt is, hogy a technológiája, amit saját maga fejleszt, működik, és egyedülálló, nagyon innovatív, és bebizonyította azt is, hogy meg tudja állni a helyét a piacon. A cég alapítója és tulajdonosa Alex Reinhardt egy fantasztikus személyiség, aki egy nagyon sikeres üzletember, mint látjátok a képen, nagyon sok média publikációban megjelenik, és az Emirátusokban a 100 top vállalkozó közé tartozik, és nagyon sok kitüntetést átvett már a munkájáért.
ő egy blokklánc szakértő, közgazdás, sikeres vállalkozó, és a top 10 legbefolyásosabb személy a blokklánc területén. Alexot nem a pénz hajtja, hanem Alexot azt hajtja, hogy van egy hatalmas álma és egy hatalmas víziója, és ezt tükrözi a cégnek a hosszú távúsága és az ultimának a sikere is. Alex azonosította, hogy az embereknek általában mind ugyanaz a problémái vannak, ugyanazok a kérdések merülnek fel. Hogyan keressünk pénzt? Ha lehet sokat, hosszú távúan és biztonságosan. Hogyha tudunk pénzt keresni, akkor azt hogyan tartsuk biztonságban? Ugye védjük az infláció és a válság elől. És hogyan tudjuk megtöbbszörözni a pénzt, hogy jó kamatot, jó nyereséget tudjunk realizálni, és hogy a pénzünk hozzáférhető legyen, és lehetőleg elég kis kockázattal is. Hát ez a kérdés gondolom már benned is felmerült, de a legnagyobb kérdés, amit én szeretnék feltenni, hogy neked dolgozik-e már a pénzed, vagy te dolgozol meg a pénzedért. Hatalmas a különbség, és amint ezt meg tudod cserélni, hatalmas lesz a különbség az életedben is. Hogyha te dolgozol folyamatosan a pénzedért, akkor benn ragadsz ebbe a rabszolgaságba, ebbe a mindennapi körforgásban, amikor csak dolgozol azért, hogy túléld a hónapot, hogy csak fedezni tud a kiadásaidat, hogy csak a szükségleteid meglegyenek, és talán még az adósságaid is nőnek folyamatosan ez mellett. És ugye kényszerből dolgozol, nem azért, mert jól esik, nem azért, mert szereted, és egy hatalmas stresszel jár, és így nem fogod élvezni az életet. És ha több pénzre van szükséged, akkor belátod, hogy az egyetlen megoldás, amit találsz, hogy vagy nagyobb adósságokba tegyed magad, vagy több időt töltsél, még több időt töltsél munkával. Aztán, amikor eléred az idős kort, akkor belátod, hogy egész életedben hajtottál, és most még kevesebb pénzből kell feltartanod ugyanazt az életszínvonalat, ami már nem olyan jó minőségű volt ezelőtt sem. És akkor fogod igazán megbánni, hogy nem tettél előbb valamit a jövődért. Ugye mindig történik valami a világban, a pandémia, az infláció, a háború, stb. Mindig történnek olyan dolgok, amik az egész világot befolyásolják, és sajnos mindenkihez elérnek ezek a befolyások, szellemileg is, pénzügyileg is. Ezen kívül a technológia folyamatosan fejlődik, és a robotok lehet, hogy már a te munkahelyedre is beférkőztek. Minden esetre úgy néz ki, hogy 2030-ra 800 millió ember munkáját vehetik át a robotok. Ez mindenkit befolyásolni fog. A robotok sokkal jobban el fogják végezni a munkádat, a robotok nem kérnek fizetést, ők nem fognak otthon maradni családi problémák miatt, vagy betegség miatt, tehát sokkal jobban megéri a gazdaságnak a robotokat használni. És ez nagyon-nagyon szomorú igazság, és sajnos ez már nem is a jövőnk, hanem ez már a jelenünk. Kérdés az, hogy mi a te megoldásod. Neked van-e valami terved, hogy, hogy felszabadíts magadat ebből a szituációból? Mi lenne, ha mutatnék neked egy megoldást, amit már 2,8 millió ember használ? Már nem titok senki előtt, hogy a pénzünk folyamatosan digitalizálódik. Már nem csak a bankkártyák és az online fizetéseknél tartunk, hanem a digitális valuták egyre jobban elterjednek. A blokklánc technológiára alapozva. Nagyon sokan még mindig nem ismerik és nem fogadják el ezt a technológiát, pedig itt van, és hamarosan mindenki belátja, hogy akarva, akaratlan, a blokklánc technológián működő digitális valutákat fogja használni. Ennek két útja van.
Jelenleg a nemzeti bankok mind adják ki a saját digitális valutájukat, a blokklánc technológiára alapozva, viszont ezek a valuták egy út lesz még nagyobb rabszolgaság felé, még nagyobb irányítás felé, hiszen ezek a pénzek programozhatók, és ezek a pénzek sokkal nagyobb irányítást fognak rád vetni. Ezzel a pénzzel tudnak lejárati dátumot beprogramozni, meg tudják szabni, hogy mikor mit vásárolhatsz, abszolút elveszik tőled még azt a szabadságot is, ami most van neked. Ezek a centralizált digitális valuták. A másik út, ami járható, az a decentralizált világa a blokklánc technológiának és a digitális valutáknak, ahol teljes mértékben a te kezedben van az irányítás. Te döntöd el, hogy mikor, mennyit, hova küldesz a pénzedből, hogyan használod fel, hogyan gyarapítod és hogyan spórolod. Te választhatsz, hogy melyik úton szeretnél a blokklánc technológián elindulni. Ezért szeretnénk mi meghívni téged, hogy csatlakozz most az Ultima közösséghez, és nyerj hozzáférést az innovatív technológiához, használd a rendszert, hogy a pénzed dolgozzon helyetted egy decentralizált rendszerben, ahol teljes mértékben a te kezedben van az irányítás, ahol nem csak pénzügyileg tudsz felszabadulni, de szellemileg, lelkileg is fel tudsz szabadulni, hiszen a szabadságod felé tartó út, ez a decentralizált rendszer. Ez nagyon egyszerű, egyszerűen elhelyezed a pénzed egy részét a te saját digitális pénztárcádba, a technológia segítségével, amit az Ultima kifejlesztett, és kapsz napi jutalmakat Ultimában. Fantasztikus rendszer, remélem, hogy te is ezt akarod választani. Ez akkor neked való, hogyha te is több pénzt szeretnél keresni, és hogyha több szabadságot szeretnél elérni. Ugye szinte mindenki ezt akarja, és ezt az utat tudod választani a decentralizált rendszerekkel. Ez neked való, hogyha több időt szeretnél tölteni a családoddal, ez neked való akkor is, hogyha jobb és hosszabb nyaralásokra vágysz, hogyha személyes fejlődésre vágysz, hogyha készen állsz valami más csinálni, hogy végre másfajta eredményeket érhess el, és hogyha szeretnél találkozni hasonló gondolkodású emberekkel. Hogyha csak egy ezek közül rezonál veled, akkor az Ultima Project neked való. Viszont nem neked való, ha elégedett vagy a jelenlegi életeddel, ha meg vagy arról győződve, hogy a pénzt csak kemény munkával lehet megkeresni, és minden más az átverés, ha úgy gondolod, hogy te már mindent tudsz, ha nem hiszed azt, hogy te jobbat és többet érdemelsz, hogyha nem állsz készen változni vagy változtatni a helyzeteden, akkor ez a projekt nem neked való. Én nagyon remélem, hogy te is velünk tartasz, és ha igen, akkor két lehetőséged van az induláshoz. Az egyik, hogy felhasználó lehetsz, használod a technológiát, megdolgoztatod a pénzedet a technológia segítségével, és így elindítasz egy 3-5 éves vagyonépítési stratégiát, ami egy aránylag rövid idő alatt elég jó eredményt tud neked adni, és egy változást az életedben. A második lehetőség, hogy leszel egy üzleti partner. Természetesen ebben az esetben is használod a technológiát, dolgozik neked a pénzed, és építed a vagyonodat, viszont ebben az esetben egy aktív közösségépítő üzleti partnerré válsz, és felgyorsítod saját magadnak a folyamatot, és akár 6-tól 24 hónap alatt el tudod érni a pénzügyi szabadságot. Erre nagyon sok példa van a közösségünkben. Még ma elkezdheted, akkor is,
ha nincs tapasztalatod, hiszen a közösségünkben mindig tartunk oktatásokat többféle nyelven, és hamar megtanulhatod, hogy mit kell csinálni. Ha nem ismersz sok embert, mi megtanítjuk, hogy hogyan tudsz új kapcsolatokra szert tenni. Ha nem vagy jó értékesítésben, teljesen mindegy, mi nem értékesítünk, mi ajánlunk másoknak egy olyan rendszert, ami nekünk működik, amit mi szeretünk használni. Tulajdonképpen ezt csináljuk minden áldott nap a hétköznapunkba, csak úgy, hogy nem kapunk érte pénzt. Akkor is elkezdheted ma, ha nincs sok pénzed, hiszen az a fő célunk, hogy pénzügyi szabadságot érjünk el, hogy kiszabaduljunk abból a nehéz pénzügyi szituációból, amiben vagyunk jelenleg, és akkor is, hogyha nincs sok szabadidőd, hiszen ez is az egyik célja a projektnek, hogy több időt tudjon neked felszabadítani, ahogy a pénzed dolgozik neked nem kell annyit dolgoznod a pénzedért. Az első lépés a csatlakozáshoz, hogy regisztrálsz az Ultima Business oldalon, ezt nagyon gyorsan meg lehet tenni, utána be kell, hogy állítsad a technológiát, ebben használd a szponzorod segítségét természetesen, hiszen ezt először csinálod, aztán fagyaszd le az Ultima tokenedet, és kezd el begyűjteni a napi jutalmadat. Már is kezdődhet a vagyonépítés. Mi szeretnénk, hogyha a negyedik lépést is megtennéd, és elkezdened aktívan építeni az üzletedet, a karrieredet az Ultima Businessen belül, hiszen nagyon fontos tudni, hogy minden projektnek az ereje a közösség. Minél nagyobb a közösségünk, annál sikeresebb a projektünk minden egyes résztvevőjének. Ezért szeretnénk, hogyha minél többen lennénk azok, akik továbbadják ezt az információt, és meghívnak embereket, hogy csatlakozzanak az Ultima Projecthez, és hogy ők is dolgoztassák meg a pénzüket, és változtassák meg az életszituációjukat. Teljesen rajtad múlik, hogy mennyi pénzt szeretnél megdolgoztatni, viszont a cég ad bizonyos ajánlatokat a weboldalon, 220 eurótól kezdve egészen nagyobb összegekig. Bármelyiket választhatod, és bármelyiket többször felhasználhatod. Mindig gyarapíthatod az ultimát, amit lefagyasztasz, ezt a pénzt, amit megdolgoztatsz magadnak, ezt lefagyasztod, vagyis lekötöd egy bizonyos időre. Most egy nagyon-nagyon speciális időben vagyunk, amikor a lekötési időszak az mindössze 1 év. Hamarosan, körülbelül 2 hét múlva egy hatalmas nagy technikai fejlesztésen fogunk átlépni, amikor minden lefagyasztás időtartama 3 évre fog növekedni. Tehát most még neked megvan az a lehetőség, hogy egy 1 éves lekötéssel csatlakozz. Amint lekötötted az ultimádat, 1 évre elkezd neked dolgozni, és egy nagyon egyszerű technológiával napi kifizetésben lesz részed. Akár életed végéig. Ez a te választásod. Emellé most jelenleg kapsz egy fantasztikus promóciót is, egy booster splitet, ami meg fogja növelni a napi kifizetésedet 1 éven keresztül. Ráadásul ez a promóció most hatalmas előnnyel jár, a jelenlegi promóció 960%-os, ez még a mai nappal beleszámítva 3 napig tart, utána a promóció csökken, ahogy azt látod a képen is, és ez hetente fog csökkenni. Tehát mindig azoknak a legjobb az alkalom, akik tetrekészek, és akik minél előbb megteszik azt a lépést, hogy csatlakozzanak. Az Ultima Splitting technológia egy nagyon egyszerű technológia. Úgy van kifejlesztve, hogy azok is tudják használni, akinek abszolút nincs tapasztalatuk. Egy jutalmazási rendszer tulajdonképpen, ami nem
használ sok energiát, mindössze egy mobiltelefon kell hozzá, és egy applikáció, tehát teljesen természetbarát, napi, akár életre szóló jutalmakat tud szerezni Ultima Tokenben, és annyira könnyű használni, hogy még egy 5 éves gyerek is tudja. Egy gombnyomásra megkapod az Ultima kiosztásodat akár minden nap. Az Ultimáról, hogyha többet szeretnél tanulni, amit remélem, hogy megteszel, az ultima.io oldalon tudod megtalálni az információt, valamint, hogyha ezt a QR kódot leszkenneled, ami a képernyőn van, ez elvisz a white paperhez, ahol még több információt találsz a projektről. Annyit szeretnék megemlíteni, hogy az Ultima Token 2 éve a piacon van, jelenlegi értéke körülbelül $11,000, ami egy fantasztikus érték, ami a világon, a piacon a második legnagyobb értékű digitális valuta, és a jelenlegi helyezése a világ ranglistán az körülbelül a 220. Ez 2,5 millió digitális valutából. Az Ultima egy biztonsági értékelésen is átment, nem is egyen, hanem többön. A Certic platform az a legnagyobb ilyen platform, ami értékeli és kivizsgálja a projekteket a blokklánc technológiára alapozva, és felméri, hogy mekkora a biztonság, milyen a technikai csapat, aki ezzel a projekttel foglalkozik, stb. Tehát, hogy egy igazi, jó, hosszú távú és biztonságos projekt legyen a kezedbe. Ezen kívül a CoinMarketCap és a CoinGecko platformok is szintén hatalmasak a kriptovilágban, amik feltüntetik az ultimát, és egy nagyon jó helyezést adnak neki, és ők is átvizsgálták az Ultimának a biztonságát, a valóságát és a hosszú távúságát. Az Ultima több kriptotőzsdén megjelent már, egy nagyobb rangú tőzsdéken, ahol őt meg lehet vásárolni. Az Ultima egy nagyon különleges hiperdeflációs stratégiával dolgozik, ami nagyon fontos számunkra, hiszen ez a stratégia biztosítja az Ultimának a folyamatos értéknövekedését, amit most is nagyon szépen látunk a piacon. A hiperdefláció azt jelenti, hogy egy erőteljes mértékben csökken a coin kínálat folyamatosan. Ugye azt tudjuk, hogy egy gazdasági alap szabály az, hogy a kínálat és a kereslet egyensúlya határozza meg akárminek is az értékét, bármilyen piacon. Tehát ezért fontos az, hogy folyamatosan csökkenő coin kínálat legyen, és folyamatosan növekedő közösségünk legyen, és ezzel a stratégiával a célunk az, hogy elérjük a $100,000 értéket az elkövetkező években. És ez egy 10-szeres értéknövekedés lehet, amin te is részt vehetsz. A kriptóban nagyon fontosak az aranyszabályok, amit kérem, hogy még a prezentáció után is tanulmányoz. Az első szabály, ami nagyon logikusnak látszik, mégis az emberek 90%-a nem tartja be ezt a szabályt, vegyél alacsony áron, és csak magas áron add el. A második, hogy tartsd a következő 3-5 évben a kriptó vagyonodat. Ez egy elég rövid távú vagyonépítési időszakasz, minden más hagyományos vagyonépítésben sokkal hosszabb távra kell gondolkoznod. Vagy tartsd, amíg 3 vagy 10-szeres értékemelkedést elér a digitális valutát. Növeld havonta a digitális eszközeidet. Erre van kifejlesztve a splitting technológia, tehát erre neked nem is kell gondolni, mi ezt megoldottuk neked, csak egy gombnyomással ezt be tudod tartani, ezt a szabályt. Soha ne adjál veszteséggel, azt hiszem ez is logikus, de nagyon oda kell rá figyelni. Ez tulajdonképpen azt is jelenti, hogy soha ne legyen arra a pénzre szükséged
hirtelen. Tudjad kivárni azt az időt, amikor jó nyerességgel tudod eladni. És az ötödik szabály, hogy soha ne szegd meg az arany szabályt, se pánikban, se sürgősség érzése miatt. Tehát ezeket a szabályokat kérem, hogy tanulmányozd a prezentáció után is, hogy a megfelelő stratégiával tudjál dolgozni, és annak megfelelően a legjobb eredményeket tudjad elérni. A felezési stratégia az egy másik stratégia, amit az Ultima Project használ. Ez az erőteljes hiperdeflációs stratégia, ami azt jelenti, hogy minden évben az Ultima tokenek száma, ami kijön a forgalomba, az lefeleződik. A következő felezésünk február elején lesz, tehát körülbelül egy 2 hét múlva, tehát most a legtökéletesebb idő arra, hogy csatlakozz ebbe a projektbe, és hogy mindenkit meghívjak, akit ismer. A felezés az tulajdonképpen a készletcsökkentés miatt felfele tudja irányítani a piaci árat. Az elkövetkező 3 évben 3 felezés lesz még, és mint látod, 2028-ban mindössze egy új Ultima fog kijönni a piacra minden nap. Tehát ezzel hatalmas értéknövekedést tudunk elérni az elkövetkező 3-5 évig, amire ugye a stratégia ajánlja, hogy építsed a vagyonodat. Mint mondtam, a közösség a projektnek az ereje, tehát szeretnénk, hogyha minél többen csatlakoznátok a közösség építéshez, ajánljátok tovább ezt a fantasztikus lehetőséget másoknak is, és ha ezt megteszitek, akkor a cég nagyon bőségesen megajándékoz benneteket. Itt vannak különféle bónuszok, van olyan bónusz, ami azonnal kifizetődik, és van olyan bónusz, ami a splitting technológia által egy életre szóló kifizetést biztosít neked. Tehát ezzel tudod felgyorsítani az te pénzügyi szabadságod felé az utat, és ezzel tudod megalapozni a jövődet, és életre szóló passzív jövedelmeket tudsz magadnak kiépíteni. Tehát ezzel tudod felépíteni azt a tervet, ami meg tud menteni attól a nem jó helyzettől, amiben esetleg most vagy ami rád vár, hogyha nem veszed észre, hogy mi történik a világban. Ezzel a bónusztervel nagyon-nagyon sok partnerünk már egy fantasztikus élet színvonalat épített ki magának. A cég természetesen fókuszol a felhasználási lehetőségekre is, hogy megadja az Ultimának a mindennapi életbe való felhasználását, ezért különböző platformokat indít, ahol termékeket lehet vásárolni majd hamarosan Ultima Token fagyasztással. Van egy Masterkártyánk is, ami keresztül könnyebben tudod a kriptódat fiat valutára váltani és felhasználni a mindennapi életben. Tehát ez egy teljes projekt, egy teljes ekoszisztéma, ami mindenféle megoldást ad neked arra is, hogy vagyont építs, pénzügyi szabadságot érj el, hogy személyes fejlődést érj el, és arra is, hogy egy igazi karriert építs ki, és olyan emberek között legyél, akiknek szintén vannak álmaik és céljaik. Remélem, hogy felkeltette ez a prezentáció a figyelmedet. Kérlek, hogy térj vissza ahhoz a személyhez, aki meghívott erre a prezentációra. Tedd fel az összes kérdésedet, és ha ők nem tudnak válaszolni, akkor meg fogják találni azt a szemét, aki meg tudja adni az összes választ. És még csak egy dologra szeretnélek megkérni, hogy amit Richard Branson szokott mondani, hogy ha valaki felajánl neked egy fantasztikus lehetőséget, akkor mondj igent azonnal, és utána tanuld meg, miközben használod. Nagyon-nagyon szép estét, reggel, délután kívánok nektek, és hát kellemes passzív jövedelmeket!
Köszönöm.